Jékeli Zoltán, a vén kőhordó uszály. Lomha teste, tán 100 éve jön megy, Visegrád és Budapest között. Követ szállít, vemhesen döcög. Bálna orrán nagy láncok zörögnek. Azt a hegyet, lád csak a karéja maradt már meg, mind ő hordta le. S elhordatják még azt is vele. Mennyi deszkát halmoztak köréje? Gyalunyisszan, sikkan a vonókés, ácsszekerce csattan a bogon, óriás fúrót forgat konokon, két napvert keményen markoló kéz. Bognárbalta csattog a hasábban, és nagy test jajgat és morog. Benne 3 ács sürök forog, 3 Jónás a cethal hasában. Tán még ükapjuk építette ezt a bárkát. Hajóács falu volt ez egykor. Szurok illatú, rozzant bárkák jöttek a szigetre. S itt eléjük rönköt gördítettek, kiütötték korhat oldalát, s lett új borda, s új kormánylapát. S mennyi szurkot adtak a betegnek? Forró szurokbalzsam csepű vatta, tömködi, kötözi 100 sebét. Öreg bordák foghíjas közét, s messze szurkos a homok alatta. Az az idő nincs már messze, látom, mikor május falombjaival vízre lendül, újra fiatal, s hömpölyög túl 7-7 határon.